Milyen érzést kelt, hogy nem lesz mini Dubaj Rákos rendezőn? Csalódás vagy öröm? A kormány tudomásul veszi a főváros elővásárlási jogát Rákos rendezőre, jelentette be Gulyás Gergely miniszter a Kormányinfón. Az erről szóló határozat nem sokkal a Kormányinfo után meg is jelent. Ebben közölte, hogy Budapest köteles kifizetni a vételárat, illetve megtisztítani a területet. Mostantól ezek a kötelezettségek a fővárost terhelik. Karácsony Gergely felidézte, hogy 2019-ben már készítettek tanulmányt arról, mit lehetne kezdeni Rákos rendezővel, ezt szeretnék újra gondolni, mert például irodából kevesebb kell, mint amennyivel a tanulmány számolt. Szeretnének közparkot a Rákospatak vizéből táplált tóval, zöld folyósót a körvasúttól a nyugati pályaudvarig, így kapcsolva Rákos rendezőt Budapest zöld infrastruktúrájához. Nem akarnak felhőkarcolókat, de szellős területet igen, így lennének magas, de a jelenlegi szabályozáshoz igazodó 90 méter alatti épületek. A tervekről szólva Vitézi Dávid a 15 perces város koncepciójáról beszélt, amelyben 15 perc alatt elérhetők a főbb szolgáltatások, óvoda, iskola, orvosi rendelő, pékség, 20%-a támogatott bérlakások aránya, mindez egy minél zöldebb, autómentes környezetben, városi jelentőségű hosszanti parkokkal, amelyekben futni, kerékpározni, kutyát sétáltatni lehet. Milyen érzést kelt, hogy nem lesz mini Dubaj Rákos rendezőn? Csalódás vagy öröm?